Egy karikára. Most megy? Most mit csinál? Jobbat megy, ilyen Nem alapfordulat villog a környékén. kamerád. Anti, megy, nézd már a kijelzőre, légy szíves. Megy. Jó. Ja, kikapcsoltam. Értem. Wow! Wow! Aj, de kényelmes, öcsém! Hát ez hihetetlen, addig megsüllyed a seggel alatta, baszki. Hogy kell ezt berúgni, baszki? De jók ezek a szarok. Zongorázol vele? Ennyi vagy meg, na jó. Ezek az erőmű. Hú, baszki. Nagyon szokni kell. Csizmát. Hát nem megy a videó. Nem ám, csak Easy Rider! Ó, bazd meg, nincs hátulték. Bocsánat, ti hallod, ne haragudj, bazd meg, kijavítom a felnidet. Azért ne haragudj, hallod, nem akarta. Ha bármi baja van a felnémnek, szóljál, azért megcsinálom, hallod? Semmi, Zoli! Figyelj, átmegy, nem vagy cserben! Easy Rider! Gyere ide! Szegény Anti, van meg! Leamortizálom a motorját. Amúgy nem, ez nem szép dolog. Ezek elfordult a kormány! Baszki! Na jó. Gyere, baby! Jó. Gyere, baby! Szegény Anti, hallod? Eskü nem szándékos. Ez a csizmával nem tudok motorozni. De amúgy jó lesz. Na, gyerünk, baby! Gyerünk! Na, gyerünk, ne csináld ezt velem! Ne csináld ezt velem, baby! Jó, akkor ez itt a baj, forog akkor. Mi, lerúgtam a gyújtás kapcsolót? Hogy lehet, bazd meg, mi? Tuti. Baszki, jól van. Ha, jó. Botrány Simpson felvétel, öcsém. Easy Rider.
fék? Hallod, bocs, baszki. Van egy kollega volt, hogy mocsolatot Bacek, hallod, tiszta hülye vagyok. Mondom, néztem, mondom, üvöltözünk, Zoli, gyújtás! Hallod, mondom, mi történt?